Üdvözlök mindenkit a drámai bevezető után. Itt a húsvét, itt a tavasz. Hogy a locsóásért kapott tojásokat legyen hova tenni, ezen alkalommal a videóban egy nyuszi formájú tál elkészítését fogom bemutatni. Ez szép dekorációs kiváló ajándék is lehet. A nyuszi formáját már előzetesen felrajzoltam Vectric Desktopon, ehhez a Draw Curve eszközt használtam, majd a finomításokat a Node Editing módban végeztem el. A munkadarab 400x300x30 mm-es és egyoldalú. Mivel a minta megvan, csak a szerszámpályákat kell létrehozni. Először a legegyszerűbbel kezdem és legenerálom a körbevágáshoz szükséges pályát. Ehhez a 2D Profile Toolpath szerszámpályát választom ki, beállítom, hogy a vágási mélység Z, tehát 30 mm legyen, kiválasztom, hogy 6 mm-es szármarót használok majd, és végül megadom, hogy a vektor külső élén szeretném a körbevágást. Ahhoz, hogy a darab ne mozduljon el, majd a körbevágás végéig, pár darab 3D fület teszek rá. Ezek után nincs más dolgom, mint rányomni a Calculate gombra, és meg is jelenik a generált szerszámpálya. Az előnézet segítségével láthatóvá válik a nyuszi formája. A füleket a tál befejezése után könnyen le lehet majd csiszolni. Ezek után elkészítem a szerszámpályát magához a tál tartó részéhez. Erre való a Pocket zseb szerszámpálya. Ez szisztematikusan végig fog menni a kijelölt vektoron belüli területen, és a kívánt mélységig, persze több lépésben eltávolítja az anyagot. Itt is a 6 mm-es szájmodot használom, de csak 25 mm-es mélységre állítom. Így az alsó falvastagság 5 mm lesz. A szármaró fogja a leggyorsabban kiszedni az anyagot, de ennek van egy hibája, mégpedig az, hogy a belső éleknél egy durva 90 fokos törés van. Mivel egy sima ívelt átmenet sokkal szebben néz ki, ezért ezen még finomítok. Az ívelt letöréshez két lehetőségünk is van. Az egy szerszámból megoldható verzió a Torus maró. Ennek a fajta szármarónak nem sík az alja, hanem az oldalán egy adott rádiusz található. Ezeknél a maróknál tipikusan fél-2 mm-es a rádiusz. Ennek a megoldásnak az az előnye, hogy egy szerszám befogásából megoldható a zseb és a letörés elkészítése. Hátránya viszont, hogy nem olyan nagy a letörés. Másik megoldás az, hogy egy sima szájmaróval kimarom a zsebet, ahogyan elkezdtem, és a körvonalon egy gömbvégű maróval megyek végig. Mivel a gömbvégű marónál a rádiusz az átmérő fele lesz, így könnyedén lehet 4-5 mm-es letöréseket csinálni. Ennek a megoldásnak viszont hátránya, hogy sokkal pontosabban kell a szerszámot beállítani, különben a két pálya találkozásánál látszani fog. Mivel én nagyobb méretű letörést szeretnék, ezért ezt az utóbbi megoldást választom. A zsebet már elkészítettem, szóval a 2D profillal a körvonalon kell még végigmennem. Ehhez egy 6 mm-es gömbvégű marót választok ki, és szintén a 25 mm-es mélységet adom meg. Az előnézet generálása után látható, hogy a zseb elkészült, és a sarokban is megjelent a letörés. Majdnem készen vagyunk. Már csak a füleknél, a szemnél és a szövegnél lévő minta van hátra. A fülekhez és a szemhez a 6 mm-es gömbmarót használom. A füleket 2D profil szerszámpályával marom ki, a pálya 25 mm-es mélységben kezdődik és 2,5 mm mélyre mar. A szemet hasonlóan, de a zseb szerszámpályával készítem el. A szöveget ezzel szemben V-curve-val oldom meg, itt is 25 mm a kezdőmélység és 2,5 mm a flat depth. Ezzel garantálom, hogy a szerszámpálya nem fogja átvágni az anyagot. Ha nem adnék meg flat depth-et, akkor az ilyen méretű betűkkel és szerszámmal átvágná az anyagot. Most már tényleg nincs más hátra, mint exportálni a szerszámpályákat és elkezdeni a gyártást.
Szármarúnak ezt a gyönyörű, kétélű, 6 mm-es gyémántszerű szénbevonatú, angolul Diamond-like coating magot használom. Ez a bevonat segít csökkenteni az elhasználódást és javítja a hőelvezetést.
Köszönöm a figyelmet!